Jó. Ez képesen a hülyé. Na, kezdj rájönnek. Tedd fel a izét is, vidd oda fel, mert jobban fekszik. Ilyen észre van. Tedd már föl ilyen. Ne egye fel. Az alja hagyd van. Gyere ide, Dino, te is magad, mert ez is leesik. Ez nem bírja ki odáig. Gyere hát! Nem érti! Ha ne essen le, hanem finoman, nem értem? Hát ez nem igaz van. Gyere hát! Ha fogod, hogy ne essen le. Ha nézem, honnan kell feltolni. Még húzzad rá. De ne húzzad, mert leesik. Azaz, Jó. A lapátot hozod te! Jó van, cigány közmunkások dolgoznak.